Üdvözöllek titeket az Okos Amatőr csatornán. Ebben a videóban egy okos Wi-Fi dugajt fogok bemutatni, ami Tuya kompatibilis. Ne feledd, ha szeretnél egy ilyen eszközt, meg tudod rendelni, lent van a leírásban a hozzávezető link. A dobozban található egy használati utasítás, ami leírja, hogyan kell párosítani az eszközt. Általában érdemes megtartani ezt a kis használati utasítást, hiszen később is tudjuk, hogy hogyan kell majd párosítani az eszközt. Na de nézzük meg a Wi-Fi okos dugajt. Egy átlagos dugajnak tűnik, amit bedugunk a konnektorba és használjuk. De viszont ezt a dugajt nem csak távolról vezérelhetjük, hanem nézhetjük az adott áramfogyasztásunkat is. És persze akármit időzíthetünk is rajta. Na de most már párosítsuk az eszközt és nézzük meg működés közben. Próbáljuk ki és dugjuk be mondjuk egy hosszabbítóba, hogy lássuk, hogy hogyan is működik. Általában egy kicsit nehézkes ezeknek az eszközöknek a párosítása, de ha egyszer rájövünk, hogy kell, onnantól kezdve már sima ügy. Mikor már látja a telefonunk az okos eszközt, akkor tudjuk már párosítani is. Innentől kezdve szinte már csak egy-két gombnyomás és készen is vagyunk. Miután párosult, egy hatalmas gomb vár minket, amivel be tudjuk kapcsolni a Wi-Fi-s eszközt, és ezáltal a beledugott elektronikai eszközt. Tehát elég is hasznos dolog tud ez lenni. Ezáltal akár a locsolórendszert tudjuk majd irányítani, kibe kapcsolni, esetleg egy adott lámpát, ami kültéren vagy beltéren van, vagy továbbá tudjuk figyelni az adott eszközöknek az áramfogyasztását. Tehát elég sok lehetőségünk van a felhasználására. Én személy szerint rengeteg dologra felhasználtam, több dugajt is rendeltem, ezáltal az öntözőrendszert ezzel irányítottam, a kertben a locsolást, és más egyéb eszközöket is. Szóval ha szeretnél egy ilyen eszközt, akkor lent a leírásban megtalálod a hozzávezető linket. Ha tetszett a videó, akkor kérlek egy like gombbal támogasd, ha meg szereted az ilyen tartalmakat, akkor kérlek iratkozz fel a csatornára. Köszönöm, hogy megnézted, viszlát!